Na ugye ott hagytuk abba, hogy én, hogy mondják, így aludtam, este volt, és akkor menjünk máshova is, és akkor ezt a nádot lesz. Csak hát zajoltak, hogy le kellett állítsam. Szóval meghúzodok egy hely, és akkor vége. Ott egy másik falu. Azt még megnézem, és akkor ennek a sorozatnak is vége. Igen, jó nagy falu. Kaptam még egy falut. Nos, srácok, akkor ideértem a faluhoz. Ebben vannak falusik. Csak hát... Hello, mit tudunk kérni veled? Nem kérek, köszönöm. Ó, ezt meg... Hello, minek? Nem én meg. Na, csá. Hellóka. Na, srácok, akkor menjünk tovább. Nyit vagyok minden ajtót, amit van kinyitottam. Hogy ugye az előző sorozatban kaptunk, hogy mondják ott annak. Micsoda. Igen, gyémántot kaptunk. Itt van. Tehát egy házban, amikor végeztem, behúzódok, és akkor ott maradok, hogy csináljam most tovább. Ne. Jó, azt hittem, ne fogok esni. Na. Szerintem ezt ki. Itt sincsen semmi. Jaj, de jó. Hát jó lenne, ha volna. Költözünk be egy házba. Nem, beköltözünk. Innen mindent ki fogunk ölni, ami húztam. Nagyon szépen. Jó. Teháneket, minden. Tehának. Bocsi, falusiak. Tehának a baj. Elszokott az. Na mindegy. Várjunk csak ott azokat. Nem fogom megölni. Tolom vagy? Öljön meg azért. Srácok, képzeljétek el egyszer, hogy gyártok. A falusi bélyakta itt pont így volt. Lovakkal. El akartam venni egy lovat. Pont akkor buff. Ó, ez a házad? Hát ez a falusi ház. Szia, mennyi adnák ki nekem? Hát ez már az én házam. Ide fogok behúzódni, srácok. Itt már jártam, csak nem néztem bármilyen. Kajás vagyok. Tehát nem akar itt semmi lenni, semmi jó. Na de srácok, hát itt van egy chest. De jó. A másik chestbe kaptam gyémánt. Tudod milyen? Bocsa hangzavar épp, csak hát ezek nem bírják ki beszélgetés nélkül. Oké, hát mondjuk az egészet, akkor lezárom ezt a sorozatot, de a következő sorozatban lesz még. Ja? Tehát még nem zárom le, hogy nézzük át a falut, de amikor átnéztük, akkor már
akkor ezeket a szarmakat ki fogom ügyelni a kajátod. Jézusom, mennyi fázunk. Az ilyen kickékben nem szokott lenni jobb. Egyikben kaptam 74 gyémántot. Akkor te időbe játszasz. Nem kreatív. Nem tudok. Bejátszok. Meg tudják kommentelni neked. De nem tudom. Azt mi nem ütöd ki, azért hozhatnál Az izébe. kemence. Hát Gyorsan. igen. Nem. Gyorsan süti a kaját. Amúgy mit adál? Akkor látod? Hova lett? Mindegy. Ó, abban van egy cseh. Nem tudom. Igen, néztem. Ugye a facsa megtudtak nincs. Bocsánattal rászállásig. Csak annyit kell tenni, hogy... De hát nem tudom, átnéztem az egész felé. Hallóka. Nem baj, ha kijött. Akkor legalább ott van. Ott van az a falusi, akitől kaját tudok venni. Szia! Vettem gombalálát. Egyel venni. Még egyel. Vettem egy izét. Egy gombalevest. Köszönöm, hello! Hát akkor én szerintem átnéztük az egész falut. Kicsit még megnézem, mi van. Nyelget nem kaptam, úgyhogy elvettem volna szívesen egy lovat, eskü. Minden házat átnéztünk. Megnézzük egy kicsit tovább, és akkor... Hova fogtok? Én is megyek. Vá! Én is megyek. De nem magadtól mész meg, de én nem. Hát igen, így, és kész. Hova mentek? Hova mentetek? Megöllek nem. Jó, jó. Ebben tudj, hogy van. Ebben hogy nincs, mert ezt már megnéztem. Na akkor srácok, ennyi lenne a videó. Srácok, várjatok, újra között Debi. Ennyi lenne a videó, sziasztok! Lesz ennek folytatása. Sziasztok!